Megnézzük mindenkit és adni szólok, és ma az a játékkal fogunk játszani, mint mondtátok, legyen. Na. Kezdjük. Ezt már egy vizébe nyomjuk azért. Easybe, easy busy. Itt a pityós. Na, megyünk. Shotgunnal megyek, geci. A legerősebb nekem az a fegyver, amúgy. Ahogy nem ez a kampó, mert fel van fejlesztve. Dik. Még van 18 van. Ugrálva kéne. Igen. Mindenkit fog kijönni. Jaj! Kamikáze. Nem löved? Köszönöm, apa. Anya, felolvassuk együtt? Srácok, vigyázzatok! Ezen a jelentős napon egy olyan különleges ajándékot szeretnék volna adni, amire mindig emlékezni fogsz. Úgyhogy most Egyszerűen szar. kérlek benneteket, hogy mindenki kívánjon valamit Hát, ez könnyű volt. és kívánhattok rá a magatokban is. És miután megfogalmaztátok a kívánságokat, dobjátok bele a kagylót ebbe. Világos minden? Tehát akkor húzzatok és kívánjatok. Ezt az ötletet meg honnan szedtem? Sosem hallottam még ilyenről. Na. Szerettem volna az autón kívül is adni valamit, valami olyasmit, amitől különlegessé válik ez a mai nap. Úgyhogy van ugye egy pakkocsi, ami nem feltétlenül a legnőiesebb ajándék, és szerettem volna valami csajszisabbat is adni neki. Na, van egy kecském. Ezt viszont magával is viheti a szobájába. Ott pedig berakok. Mindig vethet rá egy pillantást, és remélhetőleg élete végéig Ide. megveszi majd. Köszönöm, apa. Van még egy kis ajándékunk a számodra. Odaadod neki? Igen, be is csomagoltam. Én segítettem. Ez szuper. Egy kulcs. Itt van. Itt van, apa, itt van. Látni akarod? Igen, igen. Na. Holly, Jeremy, nézzetek ide! Közben amúgy még azért nem beszélek, mert töltött meg ilyenek. Van 2 birkám. Nem. Tyúkom. Menjél, tyúkica! Tényleg az lesz a tyúkica! Tyúkica! 2 percet kapok, hogy ne dögöljek meg. Nézd ki! Te ki vagy? Te ez ki? Nem baj, legalább a kurva anyárat lőtt. Most kéne a duck. Menjél, tyúkica! Ügyes vagy. Megyek utána, mert tyúkica. Jaj, tyúkica! Most kell lesz ide. Meg shotgunnal. Jaj, knife-ot kaptam, ez az. Igen. Hol vagy, tyúkica? Itt vagy. Leütötték. Nehogy meglögöljék nekem.
Igen. Jaj, segítsek neki. Neki csak pistola van. De ki az amúgy? Mindegy, jó van. Jó, headshot. Te mit képzelsz magadról? Jó van, ügyes vagyok. Csókica, nincsen már. Oh, shotgun. Engem köpködsz. Ne köpködjél, megütlek. Ó, csókica! Help! Jó pizza. Picsa. Szekrény. Itt volt mellettem. Na még egyet játszok, és rendben eddig volt a gameplaynek. Ja. Mi az? Vírus mutat. Vírus. Téks. Na. Mi a baj? Felkezett? Amikor az ember egyetlen lánya 16 éves lesz, az egy nagy esemény. Olyan keserédes az egész. A kislányomból nagy lány lett, nagyon büszke vagyok rá. Na, hát... Milyen következő ez a 16. születésnap? Ilyenkor kezdik a gyerekek a szárnyaikat próbálgatni. Nem csináltam még meg. Azért nem... Easybe. Meg bízi. Easy beasy. Igen, megyünk játszani. Kaphatnék Mornihához, 16 éves lett, az az lenne, hogy akárhányszor ül a kocsiba, ilyen sisakot. Ez lenne a legfontosabb. Egy kis bukó sisakot is természetesen kösse is be magát. Ha ezt megteszi, remélhetőleg szerencsésen átvészeli majd a tínédzserkori éveit. De kell, hogy valljam, ez volt a legközelebb születésnap. Mi kell? Nem játszok, összeszedem. És... jó van. De nem játszok, nem érted? Megyünk. Kérem szépen, menjünk már. Nem játszok. De nem érted, hogy én most nem játszok? Egy kis apróság. Na, nem. Hol van Viki? Na, most ez mennyire szól ez a gameplay. Én is össze szóltam. Sziasztok! Give it to me, I'm